minden filmnek kb. 50%-a a zenétől függ. Tehát egy nagyon fontos és nagyon elhanyagolt része a filmszakmának. Nick Glennie Smith volt ugye a zeneszerző, neki hát sok különböző zenéket írt, ő Hans Zimmerrel dolgozik majdnem minden filmén, de ami rám nagyon hatott, az egy film, amit úgy hívtak, hogy When We Were Soldiers. Produkció alatt, amikor alátettünk zenéket, próbálni, hogy hangzik, akkor az ő zenéjét használtuk nagyon sokszor. És így hát gondoltuk, miért ne próbáljuk meg a zeneszerzőt. A Nick Budapestre jött, megnézte a filmet, ugye, és leültünk vele együtt, kijelölni azokat a helyeket, ahol szerintük a zenének fontos szerepe van. Akkor ő ezeket feljegyzetelte, beszélgettünk az emocionális alapról, hogy mi az, amit szeretnénk, hogy ott érezzen az ember, és hogy. És ebből ő hazament, és 5 hét múlva Londonba találkoztunk, ugye nagyjából a kottákat a hónalján, és akkor elkezdtük felvenni a zenéket. Air Studio-ba, ami az egyik a legjobb hang akusztikai stúdió Londonba, egy régi templom, aminek a belsejét átépítették egy ilyen nagyon érdekes akusztikai tervvel, hogy tényleg ez a zengése, az atmoszférája meg legyen a hangnak. Sheppertonnak az az érdekessége, még ami engem nagyon nagy büszkeséggel töltött el, hogy a századunk elején egy magyar testvérpár, a Korda testvérek alapította. És látható is, hogy a fő keverőhelység, ahol mi is dolgoztunk, mi 2 helységben dolgoztunk, az egyik a Theatre One, az első számú keverő, illetve a Korda Theatre, ami nevéből adódóan az alapító fűvéreknek tisztelget. Remek stúdió, remek akusztikai paraméterekkel, és hát kiváló technikai feltételekkel. A kezelőszemélyzet az ottani angol stábon kívül egy direkt, azt hiszem a zeneszerzőhöz tartozó felvételi csapattal egészült ki, akik Amerikából érkeztek, rendkívül sok zenefelvételen vettek már részt, hihetetlenül olajozottan és profin dolgoztak, külön kezelő tette alá a képet, külön kezelő vette a zenét, külön mikrofonbeállításért felelős emberünk volt, külön ember kezelte a keverőpultot. A felvételi metódus úgy zajlott, hogy amit lehetett, azt egybejátszottak fel természetesen. Olyan részeknél, amikor alternatívákat készítettünk, tehát a mű egy része szerepelt a film egyik részében, mondjuk tuttiban, tehát mindenki játszott, illetve a fúvósokat sokszor külön vettük az akusztikai zengés miatt. Mivel hogy a himnusz ugye egy fontos része ennek a filmnek, 2-szer szerepel benne, tehát próbáltam a Nickkel rábeszélni, hogy a magyar téma legyen a himnusz alapja valamilyen formában. Próbáljuk ezt úgy adaptálni, hogy ahogy kezdődik a film, már egy pár taktussal benne van ugye valahogy a himnusznak a motívja az egészben, és az nagyon szépen már a vízilabda jelenet alatt ott van a himnusz, de még nem érezhető, akkor csak mint zene játszik. De ez, ahogy a film fejlődik, kifejlesztés, az a himnusz változat, amit ő szerkesztett, az tulajdonképpen egy nagyon erős és emocionális része a darabnak. A himnusz témáját használni, az ugye mást jelent egy magyar számára, mint mondjuk egy angol vagy egy amerikai számára, egyszerűen amiatt, mert nekünk ez jelent dolgokat, mi ezt felismerjük, még akkor is, hogy ez át van dolgozva. Hogy ez olyan mértékben legyen csak benne, akkor legyen benne, amikor feltétlen szükséges, és azt hiszem, hogy ezt azért sikerült megoldani. Jöjjenek! És még valami. Ez még jó jöhet. Köszönöm. Nagyon sokat halljuk a filmben ezt a motívumot. Szerintem egy nagyon jó ötlet, kicsit féltünk tőle. Én személy szerint féltem tőle, mert azért magyar himnusz, magyar embereknek bárki meghallja, azonnal elindít egy érzést, és féltem, hogy ez picit befolyásolja majd a filmnézését. Nem, jól sikerült szerintem.
Érdekessége a filmzene felvételnek, amit kevesen tudnak, akik nem szakmabeliek, hogy általában a felvétel előtt készül egy úgynevezett click track, ami a metronóm sávnak is mondanám magyarul, ami azt jelenti, hogy metronóm ütéseket veszünk föl timecode alapján, amit hall a felvétel közben a karmester, és arra vezényel. Ez azért jó, mert vannak szinkronpontok a filmben, aminek zenének és képnek egyeznie kell, és ezeket nagyon nehéz, adott esetben több 3-4 felvétel kell ahhoz, hogy elérje azt a szinkronpontot, amit tervezett. Nem biztos, hogy sikerül, ezért jó a click track, mert akkor biztos, hogy odaér, amit eltervezett. A zene az egy nagyon érdekes dolog, amikor kint hallottuk, hogyha részei nem stimmeltek taktusilag vagy érzelmileg, akkor igenis behívtuk a Nicket a stúdióba, hogy nézze meg, és hogy ez az érzelem nem úgy működik, és akkor ő ott megcserélt bizonyos dolgokat, amivel előhozta azt a varázst, amit szerettünk volna érezni. Nincs semmi baj. Nem volt könnyű szülés a zene, azt kell, hogy mondjam. Szóval nagyon sokáig kerestük, hogy mi az, ami működik, még a keverés alatt is rengeteg zenét mozgattunk, tehát gyakorlatilag csak a Nick Glennie Smith zenéiből dolgoztunk, de rengeteg dolgot cseréltünk ki. Én effektív 2 napot töltöttem azzal, hogy az általa megírt zenéket megpróbáltam más helyekre, és volt, ami ilyen szempontból nagyon szerencsés volt. Nagyon érdekes hallani, ahogy a beszámolást megkapja a karmester, és beint a zenekarnak, és a nagy csöndből szépen elindul a csodálatos muzsika. Az volt az érdekes egyébként, azt hiszem az egyik legmeghatározóbb élmény volt számomra, amikor bementem a stúdiótérbe, és ott ültek teljes nagy zenekar. Láttam a monitorokat, elkészültünk a felvételre, mindenki a lehető legkomolyabban, a legjobb tudása szerint arra készült, hogy na most itt egy felvétel lesz, akkor arra gondoltam, hogy te jó Isten, ezt vajon tudja az a sok ember, hogy mi készül itt, hogy micsoda erőfeszítés zajlik, illetve a színészek tudják-e, hogy az a munka, ami itt készül, és ennyi ember odafigyelését igényli, hogy így alakul ki egy igazán nagy és érdemes filmhangulat. Tehát szerintem a Szabadságszerelem többek között attól is nagy film, hogy ilyen komoly felvételek készültek. Tehát a zene például abszolút egy olyan szintre emelte a Szabadságszerelmet, ami a filmet megéleti. Holnap 6-kor találkozunk az úszodában. Az edzéseket mostantól olimpiai edzéseknek hívjuk. Mi lesz holnap? Olimpiai edzés. Ez mégis egy picit más világ volt, amikor ezek a mozgalmi indulók uralkodtak, és mindenki ezt énekelte május 1-én, meg minden ünnepnapon. Hát ez egy picit visszahozta azt az érzelmi részletet, amit a filmben próbáltunk elérni. Próbáltunk minél gyorsabban odaérni, hogy ez 1956, anélkül, hogy még képet is láttál. Tehát a vízi az úszodában az a meccs, az lehetett volna akármikor, akárhol, de a zene tette azt a korszakot helyre. Sportesemények úgy magában a filmen hát elég unalmasak tudnak lenni, tehát ott tényleg a zene az, ami megadja a motivation-t az egészre, és az teszi izgalmassá. A zene szerintem az a csodálatos eszköz egy filmben, ami tovább viszi a film hangulatát, ami segít együtt hajózni a filmmel, és hát azokat az érzéseket hozzáadni, amitől egy film lesz. Возьмите ее! Хватайте ее! Возьмите ее! Бросай оружие! Быстро!